Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szedlacsik Miklósnak hívnak. Tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem ez nem jelent gondot. Sőt, itt nálunk mindenki tegezi egymáskortól, nemtől függetlenül. Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világunkkal? Mire gondolsz arra, hogy nagyon? Putyinnak a barátja, szarkazmus kiütött rajta. Szóval akkor mégsem vagy elégedett. Jó, tehát ez negatív értelemben volt mondva. Oké. Mi baj van a világunkkal? Lassan tönkre megy. Nem is olyan lassan. Az emberek elfutulnak. A hangulatok a legmélyebb pontra fog süllyedni, ezáltal manipulálhatóak lesznek és elnyomhatóak még jobban, a végén rabszolgák lesznek. Szombaton, ugye mi nem messze lakunk a Pólus Centertől, hát mondjuk egy olyan kilométerre, és ugye papírt kellett vásárolni, ugye nyomtató papírt, ezt el kellett szaladni a Pólusba szombaton. De annyian voltak, mint hogyha karácsony lett volna. De mi volt szombaton? Esett az eső. És hát az a kirándulás az embereknek. Nem tudtak menni kirándulni, mennek a bevásárlóközpontba kirándulni. Hihetetlen. De nem láttam senkinek a kezében, hogy vett volna valamit. De senki. Én ott cipekedtem két kézben, tele volt cuccal, érted? Mert ugye annyi cuccot kellett vásárolnom, és de egyébként mások nem nagyon, csak úgy jöttek, mentek. Tehát annyian voltak, mintha már karácsony előtt lettünk volna. Meglepő, de egyébként a fiam is mondta, ő az Ázsia Centerben dolgozik, ott van az iroda, ahol dolgozik, a kisebbik fiam, és mondta, hogy az Ázsia Centerben is rengetegen voltak. Tehát rengetegen. Ugye ő pénteken mondta, pénteken is esett az eső. Na mindegy, pénteken is esett az eső, és lényeg az, hogy rengetegen voltak, rengetegen. Tehát az emberek ilyen furcsa módon azt gondolják. Jó, hát annak idején lehet, hogy én is azt gondoltam, már olyan rég volt, hogy már lassan nem emlékszem rá, hogy hát azért élünk, hogy vásároljunk. Vagy hogy minél több pénzt költsünk. Ha nem is vásároljunk, azzal is pénzt költünk, hogyha mondjuk, tudom én, elmegy az ember mondjuk nyaralni, nem? Vagy ide-oda, amoda. Tehát semmi gond ezzel, hogyha az ember megteheti. Tehát mi soha nem mentünk sehova úgy, hogy hitelből, nem vásároltunk semmit hitelből, illetve vásároltunk cégként hitelből, meg tudtuk volna venni készpénzre, csak a Lüke könyvelő azt tanácsolta, nem a jelenlegi könyvelünk, hanem még egy előző könyvelő azt tanácsolta, hogy ne készpénzre vegyük az autót, hanem, illetve autókat, hanem hitelre, és ugye ezáltal belementünk hitelbe, mi is annak idején, de lényeg az, hogy furcsa módon gondolkodnak az emberek, tehát nem gondolnak a jövőre. Tök úgy néz ki, hogy a mának élnek. Tehát teljesen a mának élnek. Ma megélni azokat a dolgokat, de mi lesz a jövővel? Tehát, hogyha ma, mit tudom én, jobban tudsz élni, és nem képezel mondjuk tartalékot a jövőre, akkor mi lesz a jövőben, hogyha esetleg a jövőben nehezebb lesz? Tehát azt végig kellene gondolni mindenkinek, hogy a technika fejlődésével az emberi élő munkaerőre és az emberi gondolkodásra egyre kevesebb szükség lesz. Tehát most gondoljátok végig, mit tudom én, zenészek már úgy szereznek zenét, hogy azt gondolod, hogy ő a szupersztár, az közben mesterséges intelligenciával szerzi a zenét. Érted? Tehát nem ő szerzi, hanem egy mesterséges intelligencia. Sőt, a szöveget is a mesterséges intelligencia írja. És akkor te azt gondolod, hogy ő egy zseni. Érted? Tehát egy olyan világban élünk, ahol
ahol gondold végig, mi lesz? Tehát én ezt már régen mondom, már körülbelül 20 éve, ha nem több, hogy komoly gond lesz azzal, hogy a munkaerőre, az emberi munkaerőre nem lesz szükség. Tehát jó, ha tudod, hogy az emberi munkaerő az a legdrágább. Tehát miért a legdrágább? Azért, mert az alkalmazott után szerte a világban körülbelül annyit kell fizetni, nyilván Kínában, Indiában nem, de most nem Kínában, Indiában élünk, hanem itt Európában, Észak-Amerikában körülbelül a munkaadók annyit fizetnek az állam felé, csak nem, Magyarországon biztos, hogy annyit fizetnek, mint amennyit kifizetnek a dolgozónak. Tehát a dolgozó után annyit fizetnek az államnak, mint amennyit kifizetnek a dolgozónak. Tehát ez azt jelenti, hogy nagyon sokba kerül egy dolgozó, érted? Tehát sokkal olcsóbb egy gép, tehát gondold végig, ha egy gép termel bármit, azután a gép, ha megvesz egy gépet, elszámolja költségként a gépet, érted? Ha a gép termel bármit, azután csak nyereségadót kell fizetni. Ha az egyén termel nyereséget, ki kell fizetni a bérek utáni kifizetéseket, plusz még a nyereség után is ugyanúgy ki kell fizetni az adót, mint egy gép után. Ez azt jelenti, hogy az emberek sokkal, de sokkal többe kerülnek egy munkaadónak, mint a gép, érted? A mesterséges intelligenciáról nem is beszélve. Tehát mi lesz veled? Persze terveznek olyat, hogy milyen jövedelem? Alapjövedelem. Alapjövedelem. Terveznek alapjövedelmet, de ez olyan, mint a nyugdíj. Mit jelent a nyugdíj? Tehát senki nem gondolja azt, hogy a nyugdíj az egy segély. Tudod, hogy a nyugdíj az egy segély? Az alapjövedelem is egy segély lesz. Tehát a nyugdíj, az soha nem dolgoztál meg a nyugdíjért, az egy segély. Csak nem segélynek hívják, hanem nyugdíjnak. Tudod, mikor lenne az nyugdíj ténylegesen? Akkor, hogyha azt a pénzt, amit te a nyugdíjra befizettél, azt befektették volna, és most annak a kamatos kamatát, meg a befektetést kapnád most vissza. De semmi nincs ilyen, szó nincs ilyenről. Tehát te abból kapod meg a nyugdíjat, amit a dolgozó állampolgároktól beszednek. Világos ez? Amit a dolgozó állampolgárokról beszednek, azt úgy hívják, hogy adó. Vagy különböző elnevezése van. Például úgy hívták, hogy járulék, az is egy adó. Tehát ilyen TB járulék, meg nyugdíjjárulék, az mind adó volt. Csak a népámítás véget mondták azt, hogy nyugdíjjárulék, meg egészségügyi járulék. Népámítás volt. Higgyétek el, népámítás, az gyakorlatilag tisztán adó volt. Ezért már meg is szüntették ezeket az elnevezéseket, és simán adóként beszedik az kalapkabát, érted? De az azt jelenti, hogy amit a dolgozóktól beszednek adókat, és másnak kifizetik, akár nyugdíjként, vagy akár alapjövedelemként a jövőben, az segély. Világos ez? Ha tetszik, ha nem, az segély. Tehát az emberek a jövőben segélyből fognak élni, de az állam nem fog csak úgy segélyt adni, hanem az a tervezet, hogy akkor kaphat segélyt, ha a vagyonodat beadod. Ez van. Oké? Tehát nem lehet majd vagyonod. Vagy nem kap segélyt. Ez a terv a jövőre vonatkozóan. Tehát ha ma megszüntetnék az alibi munkahelyeket, akkor már körülbelül 40%-os munkanélküliség lenne. 40%-os munkanélküliség. Szerte a fejlett világban. Szerte a fejlett világban. Alibi munkahelyeken dolgoztok. Tudod, mit jelent az alibi munkahely? Hát az állami alkalmazottak nagy része például alibi munkahely. De gondold végig, amit
Tehát egy csomó olyan foglalkozás van, amit kiadott az állam a vállalkozásoknak. Az azt jelenti, hogy a vállalkozások kezébe adták, vállalkozók kezébe adták olyan munkakört, amit régebben az állam látott el, vagy az államnak lenne a feladata. Ilyen például egy könyvelő. Oké? A könyvelő az egy kihelyezett, mondhatjuk azt, hogy állami alkalmazott. Mert az államot szolgálja a könyveléssel. Nem a vállalkozót szolgálja a könyveléssel, hanem az államot. Nem tudom, világos-e. És egy csomó, tehát egy alibi munkahely. Tudod, milyen egyszerű lenne, azt mondanák, hogy vállalkozás. Én nekem volt úgy vállalkozásom, hogy évente be kellett fizetni 2 millió forintot adóba, érted? És gyakorlatilag annyi jövedelmünk lehetett, amennyit akarunk. És ha nem tudtad kifizetni a 2 millió forintot éves szinten, akkor nem lehetett vállalkozásod. Világos ez? Tehát ez azt jelenti, hogy nem lehetett, mert nem volt, ott nem volt könyvelés. Nem kellett könyvelés. Megnyitottak bármilyen vállalkozást, be kellett fizetni a 2 millió forintot, nyilván abban a valutában, amiben volt, és annyi, érted? És nem kellett könyvelni. Aki nem tudta befizetni, annak megszüntették azonnali hatállyal a vállalkozását. Nem, ez nem Magyarországon volt. Oké? Tehát az, hogy itt például ilyen, tehát gondold végig, az adóhatóságnál hányan dolgoznak? Mennyi könyvelő, bérszámfejtő, stb. Van szerte az országban? Mennyi? Több tízezer, több százezer, érted? Tehát ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag egy egyszerű adózással, vagy például csinálják azt, vannak olyan országok, ahol azt csinálják, hogy fogják és azt mondják, hogy fizesd be a jövedelem, tehát a bevételnek a mit tudom, ennyi százalékát, az csá. Érted? És ha nem tudod befizetni, akkor már be is zárták a vállalkozásodat. Érted? Nincs az, mint a legtöbb országban, gondold végig, az ilyen országok, ahol ilyen fix adózások vannak, jó, gazdagabbak az országok, mint ahol ilyen adózás van, mint Magyarországon. Gazdagabbak. Tudod miért? Mert oda mennek a vállalkozások. Mert gondold végig, mekkora vesződtség az, hogy még fizeted a könyvelőt is, és ha valamit elszúr, a könyvelőnek nincs felelőssége, neked van. Érted? Mint vállalkozónak. Hát nem tudom, a könyvelő, a régi könyvelő miatt mi nem tudom hány millió forint bírságot fizettünk régen. Érted? Szóval a lényeg az, hogy gondold végig, egy olyan világ felé megyünk, ahol miből fogsz élni? Miből fogsz élni? Nem lesz szükség a munkaerődre. Érted? Nem lesz szükség. Tehát nagyon komolyan dolgoznak azon, hogy oldják meg ezt a helyzetet. Nagyon komolyan dolgoznak azon világszerte. Nyilván nem Kínáról van szó, meg Indiáról, hanem itt a nyugati államokról. Meg nem az arab államokról van szó, hanem itt, ahol élünk. Tehát itt akarják bevezetni azt, a világ ezen részén, ahol élünk, hogy ezt az alapjövedelmet. És akkor ehhez képest majd szépen bevezetik az egyszerű adózást. És egy vállalkozás nem tud kifizetni X összeget éves szinten, akkor lehúzhatja a rolót. Mert akkor minek vállalkozik? Nem tudom, világos-e. Akkor mire jó az a vállalkozás? Hát gondold végig, úgy nem lehet csúsmusolni. Azt mondják, hogy mit tudom, fizess be 2 millió forintot évente, vagy akár 1 millió forintot évente, teljesen mindegy. Nem tud csúsmusolni. Nincs csúsmus.
Itt mindenféle susmus van ebben a hülye adózási rendszerrel, amit csinálnak. Ilyen susmus, olyan susmus. Átláthatatlan szinte, hogy hányféle vállalkozási adózási forma van gyakorlatilag. Nincs könyvelő, amelyik az összeset átlátja. Nincs olyan könyvelő, amelyik az összeset átlátja. Ezért mind specializálódik. Van, amelyik ezt csinálja, van, amelyik azt, ilyen fajta vállalkozást, a harmadik olyan fajta vállalkozást. Érted? Azért nagyon van bonyolítva. A leegyszerűsítés az ezt jelenti. Fogják, azt mondják, hogy puf, ennyi az adó, az kész. Mit tudom én, azt mondják, hogy egy dolgozó után fizess ennyi pénzt, kész. Oké? Hát hol egyszerű lesz, de nincs, nem lesz szükség az emberekre. Hát gondold végig, milyen technikai fejlődés van, és direkt emberekkel csináltatnak dolgokat. Mert még van egy olyan, hogy mit tudom, hány százaléknak kell lenni a munkanélküliségnek. És ha a fölött van, akkor baj van. És ha ezt megszüntetik egy tolvonásra, és annyi munkanélküli lehet, amennyit csak akar egy ország, akkor mi van? Hát gyakorlatilag úgy megszüntetnek, tehát úgy változtatnak törvényeket, hogy még nem is kell hozzá a parlament. Hanem rendelettel tudnak kormányozni a kormányok, érted? És rendelettel meg tudnak változtatni jogszabályokat. Te egy ilyen világban biztos vagy a saját állásodban, a saját jövedelmedben, a saját vállalkozásodban? Tehát most mondok példát, vannak akik külföldi vendégekből élnek, tehát turizmusból, tehát külföldi turizmusból élnek. Tudod, mekkorát esett vissza a külföldi turizmus Magyarországon? Hát mit gondolsz, miért akarják azt, hogy a magyarok ne menjenek külföldre, hanem Magyarországon költsék el a turizmusra a pénzüket? Mert óriási mértékben visszaesett a turizmus. Tudod miért? Mert nincs pénzük jönni. Érted? Nincs pénzük jönni. Oké? Életünkben rengeteget voltunk utazási irodával külföldön. Jellemzően nem a családunkkal, tehát többször voltunk a családdal, hanem mindig, nem mindig, de mondjuk 70-80%-ban PPH-s utazás volt, tehát az azt jelenti, hogy PPH-sokkal mentünk. És akkor képzésekkel én ezt mindig összekötöttem, tehát ott az utazásokon mindig voltak képzések. De nem körutazásra gondolj, hanem elmentünk egy helyszínre, és ott voltunk. És akkor legfeljebb onnan volt olyan program, hogy körülnéztünk. Na szóval, és soha nem volt ilyen, hogy egy utazási iroda, ahol tavaly voltunk PPH-sokkal, már októberbe elküldi, hogy menjünk oda hozzájuk ismét. Soha nem volt. Érted? Októberbe elküldi. Még azelőtt, mielőtt megnyitnák a jövő évi weboldalt. Érted? Biztos, be akarják biztosítani. Na most tudod miért? Mert sokkal kevesebb az utas. Így van. Hát ha van bőven vevő utas, érted? Akkor nem csinálnának ilyeneket. Akkor azt mondanak, hogy majd lesz elég úgyis. Úgyis betelik minden. Érted? És akkor itt a magyarok, erre statisztika volt többször, érted itt az elmúlt években, hogy a magyarok, tehát nem érdekelte a gazdasági visszaesés, nem érdekelte a jövedelem csökkenés, gyakorlatilag itt volt a legkisebb fogyasztás visszaesés. Érted? Tehát magyarul úgy szórják a pénzt a magyarok, mintha nem tudom miből lenne. Hát biztos, hogy
hogy nem gondolkodnak a jövőről. Tehát nem gondolkodnak. Tehát olyan, hogy jövőkép nincs. Nincs. Tehát nem. Tehát 2010 után kezdtem erre arról beszélni, hogy tartalékot képezzetek. Tartalékot. Tehát 2010 után, mit tudom én mikor kezdtem el beszélni, hogy legyen annyi tartalékod, hogyha most élsz, mit tudom én, X jövedelemből, havi szinten, mondjuk a családod vagy te, akkor mondjuk annak a jövedelemnek megnézni ugye az értékét, és legyen annyi tartalékod, hogy 3 évig azon a szinten tudjál tovább élni. Érted? Ha nem lesz egy vas jövedelmed se, akkor is. Érted? De az emberek nem csinálják ezt. Nem. Még az itt tanulók közül is csak egy páran. Sajnos. Tehát miért? Mit csinálsz, ha baj lesz? Tehát itt az embereket a legjobban elérték azt. Most gondold végig, hogy mennyire sikerült elérni, hogy az emberek fogyasszanak. Ahhoz képest, amilyen takarékos volt régen a magyar, tényleg takarékos volt. Hát én láttam a nagyanyám, milyen takarékos volt, tehát ultra takarékos, és mindenki. Tehát az ősöket megnézem, a nagyszülőket, szuper takarékosak voltak, érted? Tehát amilyen takarékos volt az előttünk 2 generációval lévő magyarok, tehát az egész, én nem ismertem olyat, aki ne lett volna takarékos 2 generációval előre. Előttem lévők, érted? Mind takarékos volt. Sőt, még az előttünk lévő generáció is jóval takarékosabb volt, mint az én generációm. De a következő generáció az már egyáltalán nem takarékos. Mondom, egyáltalán nem. Egyáltalán nem. Pedig sokkal biztosabb világ volt a múltban, amikor az emberek sokkal takarékosabbak voltak. Érdekes. Tehát az emberek manipulációjával elérték azt, hogy ne takarékoskodjanak, hanem fogyasszanak, hogy azt gondolják, hogy az a boldogság, hogyha minél több pénzt tudunk elkölteni. És ezt tök jól megszokatták az emberekkel. Minél több pénz, szórják a pénzt, szó szerint. Szórják könnyen meg, könnyen lehet fölvenni hitelt, érted? Hát gondold végig, nem egy olyan rokonom van, másodunok a testvér, érted? Tehát tőlem jóval fiatalabbak a következő generációban, akik tudod, hogy szúrták el a szülők ingatlanját? Az egyik egy családi házat, a másik egy lakást. Tudod, hogy? 2 külön családról van szó. Úgy, hogy simán fölvettek, mit tudom én, karácsonyi vásárlásra hitelt. Ajándékozásra. Érted? Hol? Természetesen Providentnél. Ahol a legtöbb a kamat. Természetesen. Jó, adják fűnek, fának. Így. Így, érted? És gyakorlatilag nem nagy összegekkel indultak. Nem itt tudom én, most vett egy aranyláncot, érted? És nem tudta készpénzből megvenni, vett, hogy hívják ott? Hitelt. Tehát egy... nem egy vagyon egy aranylánc, mert nem ilyen vastag, rendes, normál. Érted? És így indult. És elveszítette mind a 2 család a teljes vagyonát. Érted? A teljes vagyonát elveszítette. Mondom, a rokonságban 2 ilyen család is van. És nem az öregek, tehát az öregek megdolgoztak azért, hogy legyen tulajdon, a gyerekeik meg így eltapsolták. Érted? Igen.
De egyébként mondanám, hogy mind a két gyerek azért 40 valahány éves, és mind a kettő szociális otthonban él. Szociális otthonban 40 évesen. Így van, 40 valahány évesen. Így van. Úristen, így van. Tehát gondold végig, olyan szintre süllyedtek, hogy már nem tudnak dolgozni se. Tehát depressziós szintjére süllyedtek, és nem tudnak dolgozni se, szociális otthonban vannak, érted? Mind a kettő. És ez a két gyerek, ez unokatestvér, érted? Szóval brutál, brutál. És körül kell nézni, tehát én az a helyzet, hogy ugye én figyelek, nézek és elemzek. Hát imádom ezt csinálni, hogy nézelődök, figyelek, és utána kielemzem a helyzeteket. És azt látom, hogy nagyon nagy bajba lesznek az emberek. Tehát elérték náluk azt, hogy szórják a pénzt. Oké? Tehát szórják a pénzt. Ez kiváló, tudod mire? Arra, hogy utána nem tudja szórni a pénzt, mint depressziós legyen, mint ez a két unoka. Másodunoka testvérem, érted? Ugyanúgy. Bocs, nem is másodunoka testvérem, hanem unoka testvéreim. Csak jóval fiatalabbak. Unoka testvérek. Érted? És lényeg az, hogy mit érnek ezzel el? Tehát az ember úgy működik, hogyha van egy fő célja az, hogy szórhassa a pénzt, akkor érzi jól magát, hogyha szórhassa a pénzt. Úgy is szokták hívni, hogy plázacicák, tudod? Plázacicák. Plázacicák. Így van, plázacicák. Így van, hát akik mennek, plázába kirándulnak. Persze a plázába kirándulnak, és persze néha meglátnak valamit, akkor és van pénzük, megveszik. Szóval gondold végig, ők azok, akik mit tudom én, elmennek egy plázába, és utána kirakják, hogy hol jártak a Facebookra, mondjuk, tudod. Persze. Így van, és akkor fotózkodnak, hogy ők most itt voltak, ott voltak. Tehát ők azok. Na szóval gondold végig, hogy azok az emberek, akik megszokták, hogy szórják a pénzt, hogy az az élet céljuk, hogy akkor érzik jól magukat, hogyha megvehetnek ezt, azt, amit, azt, vagy kifizethetnek erre, arra pénzt. Na most, és azt mondják, hogy hopp, hónaptól nem tudsz, mert nincs elég. Mi fog történni? Depresszióba süllyednek. És egy ember depresszióba süllyed, akkor ott kezdődik a vége, az életének a vége ott kezdődik, érted? Ott kezdődik szó szerint az életének a vége. Tehát most szociális otthonban van mind a kettő, az egyik az ország egyik részén, a másik az ország másik részén, és nekik kell finanszírozni a szociális otthon gondozását. Hát mert mind a kettőnek van nyugdíja. Érted? Tehát mivel előtte dolgoztak, ezért az állam egy ilyen pont annyi nyugdíjat ad, amiből valami tudják finanszírozni. Érted? Hát attól függ, attól, nem drága, attól függ, milyen minőség. Minél rosszabb minőségű az a szociális otthon, annál olcsóbb. Minél jobb minőségű az a szociális otthon, annál drágább természetesen. Jó, tehát nyilván olyan szociális otthonban vannak, amit tudnak finanszírozni a saját nyugdíjukba. Tehát nem egy luxus körülmény, ne, hogy valaki azt gondolja. Szóval lényeg az, hogy
a legjobb népirtás, ami nyugaton történhet, azt tudod micsoda? Az, hogy az emberek ne tudjanak vásárolni. Nem azért, mert nincs termék. Terméknek lenni kell, hogy vágyjanak a termékekre, hogy lássák, hogy minden ott van és megvehető lenne, de nem lesz rá pénzük. Tudod, mennyi időn belül fognak a tömegek depresszióba esni? És tudod, miért jó a depresszió? Mert a depressziós az nem fog kimenni tüntetni. Világos ez? És ezt a folyamatot éljük most, hogy tömegeket fognak depressziósá tenni. Érted? De először ugye jó, meg kell velük szokatni azt, hogy minél többet vásároljanak, és a legfontosabb az életben a pénzköltés. És ha ezt elérték, kész. Kakuk Marci. Tehát ugye mivel alkalmazottaim is voltak, üzlettársaim is voltak, ugye nagyon sok üzlettárs, itt egyébként minden PPH-s, aki jövedelemre tesz szert, az üzlettárs. Jó? Tehát aki itt jövedelmet keres a PPH-n belül, a PPH-val, azt úgy hívjuk, hogy üzlettárs. Tehát nekem életemben már nagyon sok üzlettársam volt. És olyanok is voltak, akik milliókat kerestek. Érted? A milliókat az azt jelenti, hogy nyilván nem havonta kerestek milliókat, hanem mondjuk havonta millió fölött, ezáltal ugye rendszeresen milliókat kerestek. És tudod, milyen hamar hozzászoktak a magas jövedelemhez? Pitty-putty. És tudod, milyen rosszul esett nekik, mikor visszaesett a jövedelmük? Mert ugye megszokták azt, hogy szórhatják a pénzt. Érted? Megszokták, hogy szórhatják a pénzt. És hát sokkal rosszabb állapotba estek vissza azáltal, amikor már nem szórhatták a pénzt, mint előtte voltak. Mielőtt elkezdtek volna pénzt keresni. Világos ez? Tehát mondom, sokkal rosszabb állapotba zuhantak vissza, mint azelőtt voltak, mielőtt elkezdtek itt jövedelmet keresni. Tehát én megéltem azt, hál' Istennek, meg nem a saját bőrömön, hogy milyen a legtöbb ember, aki szórja a pénzt, és csak azért, mert mi sose szórtuk a pénzt. Tehát én egy olyan neveltetést kaptam, elsősorban nagymamámtól, aki nagyon takarékos volt, én takarékosabb embert nem ismertem, tényleg. És ugye Mariannak is a ősei takarékosok voltak. Tehát mi soha nem szórtuk az pénzt. Tehát akkor se volt. Tehát nagymamámnak volt pénze. Tehát ő, gondold végig, mióta az eszemet tudom, ugye ő egy 1906-os születésű hölgy volt, én meg ugye 1961-es születésű, és onnantól, hogy visszaemlékszem gyerekkoromtól, ő minden évben, ezt nem sokan csinálták meg, külföldre ment nyaralni. Minden évben. És minden évben ment belföldre is nyaralni, egyszer-egyszer, nem sokszor, de ezt sokan nem, saját pénzből, nem szott üdülő meg ilyesmi. Érted? Ezt ő meg tudta csinálni. Érted? És azt is meg tudta csinálni, hogy nekem egy ház árát összegyűjtsön. Sőt, még azt is, hogy a saját fiát elindítsa. Érted? Egy fia volt ugye apám. Elindítsa. De tudod miért? Mert ultra takarékos volt. Tehát ő semmit nem szórt el. Volt egy elve, legtöbbet a hasadon tudsz spórolni. Második legtöbbet az energián tudsz spórolni. Milyen energián? Villany, fűtés, stb. Érted?
És mondom, bazi jól csinálta, tehát bazi jól csinálta. És mondom, életében, ameddig mehetett, tudod miért nem ment már repülős útra? Mert nem engedték föl a repülőre. Hát miért? Mert már több volt, jóval, mint 80 éves. Így van, és már nem engedték repülőre menni. Pedig ő ment volna még szívesen repülős utakra. És nem mehetett. És mondom, így meg tudta azt csinálni, senki a családban, a mit tudom én 160 rokonunk közül, senki nem csinálta azt, amit ő, hogy minden évben ment volna külföldre nyaralni, meg belföldre nyaralni. Érted? Senki. És mégis tudta elindítani a saját fiát, és elindította az egyetlen unokáját. Világos? Nem a szüleim indítottak el, a nagymamám. És ez a takarékosságnak köszönhető. Most mit fog csinálni a legtöbb ember? Mit hagy hátra? Érted? Még az a szerencse, hogy ha valaki adósságot ad hátra, akkor a örökösök lemondhatnak az örökségről. És ezáltal lemondanak az örökségről, akkor lemondanak a hitelről is. Tehát a tartozásokról is lemondanak. Még ez a szerencse. Szóval gondold végig, mit hagynak majd hátra ezek az emberek. Tehát mit? Tehát elszórják a pénzt, érted? Mit hagynak hátra? Tehát én tudom mondani azt, hogy két fiamat elindítottam az életben. Mind a kettőnek van lakása. Érted? De ezt megcsinálták az én rokonaim is. Végig, érted? Tehát kik? A anyu szülei. Azt már, hogy az unokatestvérem megcsinálták, még az idősebb se biztos, hogy megcsinálta. Tehát én azt követem, amit az előttem lévő generáció megcsinált a nagynényeim, nagybátyáim, érted? Hogy elindították a gyerekeiket. Én is elindítottam a két fiamat. És lényeg az, hogy gondold végig, hogy mondom, az unokatestvéreim már nem tudták ezt maradéktalanul megcsinálni. Van, aki megcsinálta, de van, aki már az idősebbek közül se csinálta meg. Érted? Hát a másodunak, a tőlemnél fiatalabb unokatestvérem még aztán végképp nem. Végképp nem csinálták. Hát a következő generáció, ugye az mikortól van, 1968-tól, az már nem olyan, hogy elindítja a gyerekeit. Hány olyan embert ismersz, aki 1968 utáni születésű és el tudta indítani a gyerekét? Hány olyat ismersz az ismeretségi körödből? Nem nagyon gondolkozhatsz, mire eszedbe jut egy is. Nem érdekes? És a anyu, tehát az én nagynéném, nagybátyáim, kivétel az, akik ugye már anyu után születtek, mert utána anyu után még született három, tehát akik anyu volt a vízválasztó, mert anyujék sem indítottak el minket. És a nálánál idősebbek mind elindították a gyerekeiket, érted? A anyámnál fiatalabbak, ugye 80 voltak testvérek, egy se indította el a saját gyerekeit. Nagyon érdekes. Tehát ott volt a vízválasztó. Ugye mikor ez a vízválasztó? A háború környéki születési idő. Tehát ott, aki a háború környékén született, az már nem indította el a... Aki a háború előtt, az még elindította. Nem érdekes? Szóval mondom, gondold végig, mi lesz ezekkel az emberek? Mit hagynak maguk mögött? Tehát te nem gondoltad azt az életedben, hogy hagyjál valami nyomot?
magad után. Tehát, hogy rád szívesen emlékezzenek majd, akár nem csak az utódjaid, hanem mások is. Vagy az a jó, hogy eltűnni a semmibe, érted? Nyom nélkül. És akkor ugye most már úgyis az a divat, hogy elhamvasztanak, elszórnak, érted? És akkor már nem is kell még évente egyszer sem emlékezni rád. Érted? Kicsit morbid a párod. Szóval, gondold végig. Egy ilyen világban élünk. És tehát logikusan gondolkodj. Tehát logikusan. 2020-tól felgyorsult az, hogy egyre inkább nincs szükség az élő munkaerőre. Ez 2020-tól a Covid-dal sikerült ezt felgyorsítani. Tehát, hogy milyen eszközöket fognak bevetni avval kapcsolatban, hogy végig tudják csinálni, amiket most elmondtam, az most részletkérdés. Érted? Az az ő dolguk, hogy gondolkodjanak róla. Érted? És mi lesz veled? Mi lesz veled? Tehát nem ijeszgetés, ez logikus következtetés. Érted? Tehát egy teljesen logikus következtetés, hogy töredékére lesz szükség élő munkaerőre, mint amit még csinálnak. Tehát már most sem lenne szükség ennyi élő munkaerőre. Már most sem. Na most mit tudom én, a közmunkásokat kihajtják füvet kaszálni, érted? És akkor ott kaszálják, mint tudom én, géppel, tudod, ebben a kaszálógéppel a füvet, az árokparton meg össze-vissza. Hát figyelj, van olyan traktor, amire fölraknak ilyen fűnyírót, és az árok szélét is ugyanúgy levágja a mély árokba. Pillanatok alatt, nem annyi idő alatt, mint a kaszáló emberek. És nem annyiért. Érted? És akkor egy megy végig, mit tudom, hány kilométer per órás sebességgel, érted? És végig kaszálja még a jóistent is. Érted? Csak mondom. Ha megnézed, totál alibi munkákat végeznek az emberek tömegesen az országban. De nem csak itt, az EU-ban szanaszét. Hát nyilván, mit tudom én, mondjuk egy WC-t kell pucolni, az elég nehéz géppel, nem? Vagy robottal. Nem? Az lehet, hogy kell egy ember, aki alaposan kikotor mások után, nem? De egy csomó munkakör, az... Hát hány olyan emberről hallottál már, aki azt mondta, hogy ugye a munkája megszűnt, és ő neki nem az a képesítése, hogy ilyen munkát elvégezze. Hány embertől hallotta de már ezt? Érted? És ő nem végzi el azt a munkát. Hát most mondok példát, takarítóra Magyarországon 6000 főre lenne szükség. Takarítóra. Hát az elég szép szám, azért megnézzük 6000 főt, érted? Tehát magyarul 6000-rel kevesebb takarító van az országban, mint aminek kéne lenni. Érted? Takarító. Miért? Mert sokan azt mondják, hogy hát az én képesítésemmel én nem fogok ilyen munkát elvégezni. Hát pedig tudod, milyen a takarítás? Olyan a takarítás, hogy tök jó utána megnézni, mikor tiszta minden. Tök jó érzés, így van. Tök jó érzés. Mert legalább valami olyat csinált az ember, aminek láthatóan van pozitív következménye,
Ha az ember olyat csinál, aminek láthatóan van pozitív következménye, az javítja a hangulatát. Ha mondjuk egy futószalagon mondjuk egy kütyüt szerel össze, annak nincs látható következménye. Érted? Semmi. De amikor az ember olyat csinál, aminek látható következménye, pozitív következménye van, az ember attól jól érzi magát. Csak az emberek ezt már rég, azt úgy hívják, hogy sikerélmény, rég elfelejtették. És az ő végzettsége, képesítésének az nem megfelelő munkakör. Már ehhez kell képesítés. Szóval gondoljátok végig, hogy milyen világ felé megyünk. Ráadásul az összes nyugati állam bazira el van adósodva. Tehát nagyon-nagyon. Főleg most, hogy itt a ukrajnai háborút is finanszírozzák az EU-s országok, érted? Tehát hitelből finanszírozzák, csak hogy tiszt, még Németország is hitelből finanszírozza Ukrajnát. Csak hogy világos legyen, érted? Na most úgy el vannak adósodva, és szerinted ki fogja visszafizetni? Gondolom, azt gondolod, hogy majd a kormányhivatalnokok ott a toppon, azok fogják visszafizetni. Mit tudom én, mondjuk a lőrő majd visszafizeti, nem? Tudod, a lőrinc. Majd visszafizeti. Azt gondolod, hát a fészkes fenét fogja visszafizetni. Majd a lakosság visszafizeti. Érted? És akkor te hogy fogsz élni? Mikor azt mondják, hogy hát most, mit tudom én, fele a levonás, tehát fölvehetni mondjuk 400 ezer forintot, de nem tudsz fölvenni csak 200 ezeret, mert a 200 ezeret az be kell fizetni a munkáltatónak az állam felé. Érted? De ha mondjuk, mit tudom én, 600 ezeret vehetnél föl, akkor meg 300-at tudsz igazából fölvenni, mert 300-at be kell fizetni az állam. És mi van, ha azt mondják majd, hogy hát akkor innentől kezdve, mit tudom én, 60%-ot kell befizetni az állam felé. Akkor mit csinálsz? És akkor azt mondják, hogy hát bocs, ezáltal csökkent mindenkinek a munkabére. Akkor mit csinálsz? Ja, hogy ez eszedbe se jut. Hát basszus kucma, jövőre nem gondolsz. Hát miből lehet a hitelt finanszírozni? Hát vagy több bevétel kell az államnak, miből van bevétel elsősorban? Hát a lakosságból. Oké, tehát ami a lakossághoz tartozik, azt kell megsápolni. És akkor onnantól kezdve lesz az államnak több pénze. Nem? Máshonnan, honnan? Honnan? Lehet még eladni mindent. Ezt csinálják. Tudtad, hogy mit tudom, ilyenek, hogy magyar király korona már rég el van adva, parlament el van adva, vár el van adva. Tudtad? Nem tudtad? Nem tudtam. Hát pedig épp itt az ideje, hogy tudjad. Tehát jelzálogban ott van. Fedezetként. Érted? Hitelfedezetként ott vannak ezek az épületek. Hát ez azt jelenti, hogy te fölveszel magánszemélyként is hitelt, amit ráterhelnek az ingatlanodra, az azt jelenti, hogy eladtad az ingatlanod azon részét. Ez, nem tudom, nem fogtad föl, hogy ezt tesz jelent? Tehát az nem a tied. Avval te nem tudsz rendelkezni. Az a tied, amivel rendelkezel. Tehát az, akinek jelzálog van a saját ingatlanján, nem adhatja el az ingatlanját. Érted? Mert az a rész nem az övé. És ugyanez van az országunkkal. Egy csomó jel, csomó épület, akár lehet, hogy már mit tudom, a Gellért hegy is jelzálogban van. Érted? Honnan tudod, hogy nem? Érted? Hát persze, a vizet eladtuk, eladtuk a gázt, eladtuk az ércbányákat, mindent eladtunk, érted? Mindent. Ami nincs eladva, az jelzálog van rajta terhelve. Ezért kellett, hogy világos legyen,
bejegyezni az országokat RT-ként. Érted? Ezért kellett. Ezért az országok gyakorlatilag RT-k. Mert az RT az tulajdonosa az országnak. Érted? És a tulajdonát azt jelzáloggal lehet terhelni. És ha nem adja meg a hitelt, akkor azzal mit tudom én, mit lehet csinálni. Érted? Hát ez, ez van. És akkor miért jegyezték be RT-ként? Hát ezért. Jó, aki nem tudja, mert már kismilliószor kérdezték tőle, miért jegyezték be RT-ként? Hát hogy világos legyen. Most elmondtam. Már a múltkor is már beszéltem róla. Szóval, érdekes világban élünk. Mi a megoldás? Nem kéne a jövődről gondoskodni? Tehát a jövőről nem a jövőben kell gondoskodni, hanem a jelenben. Érted? Tehát a jövődről a jelenben kell gondoskodni. Tehát mikor én megházasodtam, nagymamám előre éveken, évtizedeken keresztül gondoskodott az unokája jövőjéről, érted? De nem abban a pillanatban, amikor én megházasodtam, hanem előre. Érted? Ez akkor 330 ezer forint volt. Annyiért vettük azt a szobakonyhát, családi házat, amit azóta lényegesen kibővítettünk. De mondanám, hogy a kibővítéshez is ő adott pénzt. Nem az egészhez, csak az első szakasz bővítéséhez. Oké? És a szüleim már nem voltak ilyen takarékosok. De hogy lett volna ilyen takarékosak? Mikor anyunknak nem volt 150 pár cipője, akkor egy se. És ha nem volt 200 ruhája, akkor egy se. Érted? Meg ha nem volt, mit tudom én, 18 ágynemű garnitúrája, akkor egy se. Érted? Olyanok is, ami föl se volt bontva, soha. Meg olyan ruhák, meg olyan dolgok, amit életében nem is használt. Hát úgy nem is lehetett takarékoskodni, az ember szórja a pénzt. Világos ez? Szóval, ezt most miért mondom? Tehát ez nem ijeszgedés, logikus következtetés. Két nagy probléma van, egyik az országok eladósodottsága, a másik pedig az, hogy nincs szükség ennyi alkalmazottra. Érted? És egyre inkább nincs szükség ennyi alkalmazottra, és az országok egyre nagyobb adóssággal küzdenek. És akkor ennek mi a következménye? Az, amiket elmondtam. Világos ez? Nincs más következmény. Tehát te például, ha kölcsönadó lennél, akkor nem azért adnád kölcsön, adnál kölcsönt, hogy ne adják vissza. Logikus? Tehát akik kölcsön adnak az országoknak, mondom akik, nem azért adnak kölcsön, mert magánszemélyek adnak. Nem azért adnak kölcsön az országoknak, hogy ne adják az országok vissza. Nem azért adnak kölcsön, hogy hát hogy puszira. Nem arra. Tehát most gondold végig, miért finanszírozzák Ukrajnát? A lakosság terhére. Azért, mert már melegítenek, dörzsölik a tenyerüket arra, amikor, mert ugye mindent, amit adnak Ukrajnának, az jelzáloggal van terhelve Ukrajnára. Például azt mondják, hogy akkor itt a fedezet, ez a földterület. Adtok ennyi pénzt, ez a földterület a fedezet. Világos? Mit tudom én, ez a bánya a fedezet. És az azt jelenti, tudják előre, hogy Ukrajna nem fogja tudni visszafizetni azokat az összegeket, amit adnak, ezt tudják előre. Magyarul az ő tulajdonukba átszáll az az összeg.
Világos? Illetve az a jelzálog. Az a vagyon. Így van. Az a vagyon átszáll. Ezt tudják előre. És így dörzsölik a markukat. Erről szól ez a háború. Semmi máson. Miért? Mert Európa, sőt a világ legnagyobb összefüggő termőterületéről van szó. Tehát a világ legnagyobb, tehát Ukrajnában van a világ legnagyobb összefüggő termőterülete. És a legjobb minőségű. És a legjobb minőségű. Így van. Ráadásul azért is a legjobb minőségű, mert ott van a legvastagabb. Ugye hol vannak a legvastagabb talajok? Hát ahol a leghosszabb ideig volt erdő. Nem fenyőerdő, lombhullató erdő, mert a fenyőerdőbe, fenyőerdő után próbálj termelni valamit. Nem fogsz tudni termelni semmit. Hiszen még az alatti lévő növényt is a gyanta kiégeti. Tönkre teszi. Szóval, a lombhullató erdő az, ami minél hosszabb időn keresztül van egy területen, és utána levágják, annál jobb talaj van azon a területen. Annál vastagabb a humusz réteg, így van, pontosan. És ugye Ukrajnában ez volt? Hát ez volt. És ezt ők tudják, és meg akarják szerezni. Ugye tudjátok, nem tudom mennyire világos, nem világos, hogy a bolygó élelmiszer termelésének, termelését meg akarja szerezni három cég. Három cég. Érted? Azt akarják, hogy a bolygó egész élelmiszer termelése három cég kezében legyen. Ezen dolgoznak kőkeményen. Ez nem, megint nem utópia, ez a valóság. Hát most van egy olyan időszak, hogy teszik tönkre ismét a gazdaságokat, a magángazdaságokat, hogy eladják a földterületeket. Itt Magyarországon is. Hát így van, már nincs, lassan kisbirtokosok nincsenek. Nincsenek, így van. Szóval, jó kis világban élünk. De mi a megoldás? Hát a megoldás, egy megoldás van. Ugye mi a probléma? Inkább nézzük a problémát. Hát a probléma az, mutatom, hogy el vannak butulva az emberek. Ez a probléma. És az emberek nem gondolkodnak, hanem gondolkodás nélkül cselekszenek. Szó szerint. Tehát nincs gondolkodás, gondolkodás nélküli cselekvés van. Miért nincs gondolkodás? Mert el vannak butulva, és nem tudnak gondolkodni. Milyen egyszerű. Tehát ez nem bonyolult. Tehát ez az elbutítási folyamat, inkább úgy mondom, elbutítási folyamat, már onnantól kezdődik, hogy egy gyerek megszületik. Onnantól. Utána a bölcsöde, óvoda, jó, ha nincs bölcsöde, akkor óvoda. Nem véletlenül kötelező egy óvoda. Hát miért? Hát akinek nem kötelező óvodába járni, az netán-tán nehezebb elbutítani. Oké? És ugye bemennek az óvodába, ott már van egy elbutítási folyamat, az általános iskola már régóta kötelező, sőt ugye már nem 14 éves korig van az iskola kötelesség, már 16 éves korig van az iskola kötelesség. Ami azt jelenti, hogy gondold végig onnan, hogy 3 éves lesz, 16 éves korig, 13 éven keresztül butítják a gyerekeket. Szó szerint, de ez az elbutítás az azt jelenti, hogy látszatra nem elbutítás folyik, hanem mindenféle felesleges információkkal teletömik, amire az ég adta világon semmi szükségük nincs, már a gyerekek jó része nem tud normálisan olvasni, írni, számolni. Érted? Ez segítségre van szüksége, hogy ezt tudja gyakorolni, még ezt a három. Tehát már ezt a három dolgot sem tanítják meg nekik normálisan. Érted? Tehát olyan dolgokat tanítanak nekik,
amire az ég adta világon semmi szükségük, 13 éven keresztül, ráadásul 13 éven keresztül hallják azt, hogy tanulj fiam, hogy legyen majd egy jó állásod, érted? Úgy, hogy nem lesz szükség a munkaerőre. Érted? Úgy legyen egy állása, hogy nincs szükség a munkaerőre. Bazió. Érted? Megnézzük, hogy abban az időszakban, amikor én jártam szakmát tanulni, hányféle szakmát tanultak az emberek, most már gyakorlatilag alig van szakoktatás. Szinte azt lehet mondani, hogy mintha megszűnt volna a szakoktatás. Érted? Akkor mit tanulnak, de még szakmát se, akkor minek tanulnak? Hány olyan szakma van abból az időből, ahol én tanultam, ami már nincs? Amire nincs semmilyen képzés. Tehát nem oktatják azt a szakmát. Pedig lehet, hogy kellene, mert a lakosságnak igénye lenne rá, de nem tanítják. Tehát akkor mit csinálnak? Az embereket teletömik az információval, a fiatal gyerekeket, és a gyerekek azt hiszik, hogy az a tudás, az információ. Tehát felesleges információval. Nem tudom, mindenki tanult tangest, kotangest, koszinuszt, színuszt, koszinuszt, igen. Életedben, az iskolán kívül hányszor számoltál ezzel? Soha életedben. Az iskolán tanultál kémiai, főleg kémiai képleteket, érted? A vegyi reakció kémiai képletét, stb. Stb. Létre kellett hozni, ki kellett hozni. Hányszor használtál ilyet életedben? Akkor két ismeretlenes egyenlet számítást. Hányszor kellett számolnod életedben? Soha életben. Soha. Érted? Akkor megtanultad a római történelmet, a görög történelmet, az egyiptomi történelmet, sokkal többet, mint a magyarról, a külföldi történelemről. Mire vitted vele? Mire vitted vele? Ráadásul a történelmet mindig a győztesek írják, és a történelmet ezáltal, mivel a győztesek írják, mindig más színben tüntetik föl, mint ami a valóság volt. Most akkor miről van szó? Tehát gondold végig, nem elbutítás? Tanultunk földrajzat, hogy mit tudom én, hány méter, kívülről kellett tudni, hogy hány méter magas mondjuk a Mátra, hány méter magas ez a hegység, vagy az a hegység, érted? És ezt a tudást hányszor kellett használnod az életedben? Hányszor? Gondold végig. Tanultad azt, hogy mit tudom én, mik a világ legnagyobb folyamai, azóta már nem is azok. Elapadtak. Érted? Szóval olyan dolgokat tanultunk, az ég adta világ, ott van a biológia. Mennyiféle állatról, növényről tanultunk, érted? Minek? Minek? Minek tanultuk? Hányszor használtad azokat a tanulmányaidat? Például a kutyád nevelésében használtad valaha? Nem. Érted? Ott volt a rengeteg minden, amit tanultunk, ég adta világon sem értelme nem volt. Persze, valaki biológus lett, akkor lehet, hogy igen. És hányan lettek biológusok? Mit tudom, neki volt biológiai tanulmánya, érdemes volt. Vagy fizikus lett, nem tudom, hányan vagytok fizikusok. Vagy kémikus lett, ismerek egy kémikus, de már az a szakmájában dolgozik sajnos. Vagy már megint ott vagy? Nem. Na ugye már nem, na, mondom. Szóval lényeg... Na szóval lényeg az, hogy egy... Érted? Tanultak emberek dolgokat, és a legtöbb nem ezen a szakterületen ment tovább. Hát ez mi, ha nem elbutítás? Mi?
Tehát minden elbutítás, amit feleslegesen tanulsz, tanultál, vagy tanulni fogsz. Oké? Tehát még egyszer mondom, soha nem mondtam ezt még így. Minden elbutítás, amit feleslegesen tanultál, vagy feleslegesen tanulsz, vagy feleslegesen fogsz tanulni. Világos ez? Az mind azt jelenti, hogy elbutítás része. Oké? Mind. Tehát az embernek olyat kellene tanulnia, ami nem felesleges. Mi az, hogy nem felesleges? Amit hasznosítani tud. Világos ez? Ilyen egyszerű. Használni tud, hasznosítani tud. Koszinusz, tangens, kotangens, szinusz, hányszor használtad számításokban? Hányszor? Egyszer sem. Na most ott van a periódusos táblázat, szinte kívülről tudni kellett. Hányszor kellett életedben használnod? Hát én most is használom. Mikor? Hát tudjuk, hogy mi az a H2O. De azt tudod, hogy hol helyezkedik el a H2O, mivel nem elem? Második a H. Azért mondom. De és mire jó, ha tudod? Mire jó? Mire jó? Lehet, hogy egy, mit tudom én, egy olyan embernek, akinek ilyennek kell foglalkozni, annak kell. De hánynak kellett ilyennel foglalkozni? Mondjuk az osztályunkból hány lett ilyen? Én azt mondom, hogy egy se. Persze. Egy se. Hát akkor ugye mondhattad, jó, de akkor mit tanítsanak az embereknek? Mit? Na mondom, hogy működik a tested? Érted? Hogy keletkeznek a betegségek? Érted? Hogy tudsz meggyógyulni, ha már testről beszélünk, de ahhoz kapcsolódik egy olyan, hogy lélek. Ugyanis minden betegséget a lélek hoz létre. Akkor ott van az elménk működése. Akkor ott van az élet működése, ott van az emberek működése. Érted? Nekünk 9 évnyi tanulmányunk van arra, hogy ezeket megtanítsuk az embereknek. Mondom, 9 évnyi. Nem 13, 9. De nem minden nap kell 4-5-6 órát tanulnod, hanem csak heti 2-szer, mondjuk 3 órát. Érted? Tehát mondjuk 6 órát egy héten. Tehát gondold végig, hogy olyan dolgokat tanulhatsz itt, amit tudsz használni, hasznosítani. Az emberek, akik régebben itt tanulnak, és használják is a tudást, be tudnak arról számolni részletesen, hogy miben változott meg az életük pozitív irányba. Például most is volt egy szemináriumunk, ott volt egy házigazda. 2 házigazda, tehát egy házigazda házaspár. Érdekes, nem hangzott el, hogy házaspárok, csak az, hogy a párom, pedig ők házaspárok. Jó? Tehát furcsa mód nem mondták. Na mindegy. Ha nem itt tanultak volna, már rég szétmentek volna. Rég. Világos ez? Ilyen egyszerű. És most sokkal jobb a kapcsolatuk, mint valaha. Érted? És ezt tudod, hány házaspár el tudja már mondani? Hogyha nem tanultak volna itt, már rég szétmentek volna. Már csak azért mondom, mert éppen párkapcsolati coachképzésünk van, ugye a második részben, és hát ebből maradsz ki, ha te nem vagy itt tanuló. Úgyhogy várunk szeretettel, nézz körül, válasz ki egy olyan szimpatikus egyént, aki ezt csatlakozva, becsatlakozol a rendszerünkhöz, elfogadod esetlegesen az ő útmutatásait, majd kezd el a tanulásodat, és ha azt is szeretnéd, akkor élj a PPH üzletből, ugyanis a PPH üzlet az azt jelenti, hogy a PPH üzlettel meg akarjuk valósítani azt a célt, hogy a bolygón szeretet, béke és boldogság legyen,
olyan emberek éljenek csak és kizárólag, akik erre képesek. Oké? Ami azt jelenti, hogy nem kell eltenni a láb alól az embereket, az elbutulás kiválóan alkalmas arra, hogy az emberek eltegyék magukat láb alól. Ilyen egyszerű. Oké? Tehát ha te neked nagyon jó ez az elbutulási folyamat, akkor hajrá! Bíztatlak rá, hogy butulj tovább, nyugodtan. Oké? És akkor meg fogod látni, hogy hogy fognak veled úgy kicseszni, hogy minél hamarabb földobd a talpadat. Jó? Köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, sziasztok!